vagyok. Jóska gyerek! Ő pedig az öcsém. Ez a Lin! Íme az apukám. És ez itt az anyukám. Lak már! Sászú? Peppa és a család Disznótoron vannak. Peppa, Zsoli, Be, mert fejbe rúglak, azt elpárologsz. papa rátokodja a karószókat. Tessék, Zsoli, az uszonyaidban meglátszol. Most az enyémet. Most már nem mehetünk a vízbe. Zsoli először jár. Rák dekázzanak a buborékokkal a torkodon. Akkor nem lesz pörkölt. kicsit feszült vagy. Leszopjalak? Remek ötlet. Ügyes, nem vagy, Zsoli. Nem kell annyira csapkodni. Életképtelenek, Megjött céltalan, Szia, kaka. Sziasztok. Richard! Ha egy ujjal is hozzányúlsz, megöllek. Zsoli, van kedved? Tempó. Jó, és nagyon vágyok hozzá, ez meg mi a szar? A nagy gyerekek már ügyesen. Ha Zsoli és Richard nagyobbak lesznek, akkor ők is tudnak majd, mint mi, ugye, kaka? Igen. Ó, Richardnak van egy játék. Vibrátor! Csepereg az eső, ne folyik az arcomon. Ó, jaj, Richard belejtette a kattát a medencébe. I want to know what kind of motherfucking deal he been getting. He need to get more of this shit. Sajnálom, Richard, nem érem el, annyira mélyen van. mami! Én nem tudok víz alatt úszni. Hát pedig víz alatt még én sem tudom. Életképtelenek, Neked túl nagy a pocakod. Mikuláti, Fiatal koromban versenyeket nyertem. De hát az már régen volt papa malac. Légy óvatos, papa malac. Ne fröcskölj le minket, papa! Ne aggódj, Peppa. Allahu Akbar! Allahu Akbar!